Az erdélyi középhegység keleti részén délkelet-északkelet irányban húzódik el a Torockói hegység, ahol ugyan szokatlanul, de a nap is kétszer kel fel. A táj az erdélyi Érd-hegységnek is része, ahol évszázadokon át vasércbányászat folyt. A Székelykő és az Oldaskő közötti völgyben, Torockon, a főtér körül és a két párhuzamos utcában sorakoznak a legdíszesebb házak. Többségük a 19. század második felében épült, egy nagy tűzvész után. Mind hasonlít egymásra, és mégis mind más. Csoportunk a Torockói Sebes Pál általános iskolából érkezett, ahol ifjú Gassai Sámuelen kívül tanult Kriza János is, aki később Erdély legjelentősebb unitárius püspöke lett. Édesen csak lélegezz, mint a túlvilág, táncba csalcs most, így szuszog, szépre fáj a tánc. Gyorsul is mindenem, mint az ölelés, épp a vége egy rövid görcsbe repülés. És ezért most tánc, és ezért most táncolunk, és ezért most ránc, és ezért most ráncolunk. Cipőt, szemet, ahogy nevet, s időt. Jobbra lassan, balra lassan, ritmus halkan, ring a hajban. Újra kavarog, a végre csikorog, a mégis mosolyog, a napra hunyorog. Kis csapatunk a Székelykő lábától kiindulva igyekezett minél több információt összegyűjteni a torockói lakosok múltjáról és az akkori fő foglalkozásukról, a vasbányászatról. Tekintettel arra, hogy Torockó vasműves község volt, népművészetének is legjelentősebb emlékei vasból maradtak fenn. Igazi egyedi zárakat, remek műveket találhatunk még ma is működő állapotban. A torockói házakon megcsodálhatjuk a lakatos munkájú és kovácsolt ablakácsokat, úgy a pincék ablakain, mint a házak ablakain is. Így a hegyről lefelé haladva, a torockói kapuk kovácsolt díszeit figyelve, úgy döntöttünk, hogy bemegyünk a Torockói Néprajzi Múzeumba, hogy a múzeum vezetőjétől, Lasszer Ágnestől többet is megtudjunk Torockó történelméről. A Torockói Néprajzi Múzeumot 1952-ben alapította György Bíró Pál. Az itt látható tárgyak Torockó múltját idézik, vasbányászatáról híres a kis településünk, Torockó, ez a 14. századtól egész a 19. század végéig itt vasbányászattal foglalkoztak az emberek, és nem csak bányázták a vasat, hanem itt helyben fel is dolgozták. Tehát voltak
vaskohók, ahol a kiványászott ércet olvasztották, és a kohóból nyert vaskenyeret aztán vashámorokba, később pedig kovácsműhelyekbe teljes készé feldolgozták, úgyhogy a kész termékekkel cserekereskedelmet is tudtak folytatni, és ezzel együtt, tehát a vasbányászattal és nyilván a kereskedelemmel együtt az itteni emberek nagyon meggazdagodtak. A mai falunak bányavárosi rangja is volt. Itt a múzeumban van is egy tábla az ajtó melletti falon, ami ezt a városi rangot híven tükrözi. És akkor itt a múzeum 3 szobájában, tulajdonképpen az első 3 szobájában nagyon sok szép vastárgyat láthatunk, vasérctől megkezdve vaskenyeren át egész a kész szerszámokig, eszközökig, zárszerkezetekig, amik nagyon-nagyon szépen kivitelezett tárgyak, nagyon-nagyon pontos munkával készült tárgyak, és valóban ma is híven szemléltetik az ide látogatóknak az itteni emberek nagyon ügyes szakmai tudását, kézügyességét, meg találékonyságát. És minden, ami itt van, az tulajdonképpen Torockóról összegyűjtött anyag, Torockónak a múltját idézi minden. Az a kérdésem, hogy hozhat-e a vasbányászat még valami jót Torockónak a jövőre nézve, és ha hozhat, akkor mi lehet az a... Turisztikai szempontból biztos, hogy nem volna jó ez. Mert munkahely szempontjából nyilvánvalóan lenne még munkahely, de a turizmus az nyilván az megsínylené esetleg a vasbányászatot. Miután ennyi információval a fejünkben kiléptünk a kapun, úgy határoztunk, hogy közelről is megnézzük, hol dolgoztak őseink. Másnap ezzel a motivációval a fejünkben elindultunk a Bagolyhegyhez, melynek oldalában a régi bányák találhatóak. Édesen csak lélegezz, mint a túlvilág. Táncba csalcs most, így szuszog, szépre fáj a tánc. Gyorsul úgyis mindenem, mint az ölelés. Épp a vége egy rövid görcsbe repülés. Az út nagyon izgalmas volt, sőt, még egy bivajcsoldába is belefutottunk. És ezért most táncolunk, és ezért most ránc, és ezért most ráncolunk. Cipőt, szemet, ahogy nevet, s időt. Jobbra lassan, balra lassan, ritmus halkan, ring a hajban. Újra kavarog, végre csikorog, mégis mosolyog, a napra hunyorog. A tánc a ködben, tánc a jégen, tánc a hóban, tánc a fagyban, tánc a ködben, tánc a jégen, tánc a hóban, tánc a fagyban, tánc a ködben, tánc a jégen, tánc a hóban, tánc a fagyban, tánc.
másik mit csinál? Figyeld a másik mit csinál! Lemaradni nagy szégyen át! Lemaradni nagy szégyen át! A sárga háromszögeket követve eljutottunk egy régi, lezárt bánya bejárathoz, ahol miután a csomagunkat lepakoltuk, rögvest munkába is kezdtünk. Ugyan sokat dolgoztunk, aranyat mégsem találtunk. Ebből látszik elődeink alapos munkája, mely szerint a bányában már nem maradt semmi sem. Munkánkat a főnök utasításai szerint végeztük, volt, aki vésett, bontott, rombolt, ásott, aki a fényt biztosította egy rögtönzötten elkészített fáklyával, és még pár villanyszerelő is akadt. Hasonlóképpen az igazi bányászokhoz a kemény munka elvégzése után mi is enni indultunk. A szalonna megfűtése és megevése után kisebb mulatságot rendeztünk, amelyből persze nem hiányozhatott a tánc és a zenesség. Tedd a lábad szaporán! Szórakozás közben annyira elfáradtunk, hogy nem vártuk meg, amíg hazaérünk, hanem ott helyben a földre estünk és aludni kezdtünk. Miután kipihentük fáradalmainkat, összepakoltunk, és mint akik jól végezték dolgukat, hazaindultunk. A hazafelé vezető úton magunkban elmélkedve, irigykedve gondoltunk őseinkre, akik igaz, hogy nehéz munkával, de biztosítani tudták maguk és családjaik fennmaradását, és egyben folytatni az őseiktől átvett mesterséget, amit sajnos a mai világban nem tudunk elmondani. És ezeknek a lehetőségeknek a hiányában történt meg az, hogy Torockó népe elvándorolt egy jobb megélhetés reményében, figyelmen kívül hagyva őseink helyhez való ragaszkodását. Mai világban, amikor már csak a Facebook van, hát mert itt sok turista van, sok hülyeséget lehet csinálni, és sok barátunk is van. És szép a táj. És hogyha sok hülyeséget lehet csinálni, akkor csinálj egy hülyeséget most. Hogy folyt a bányászat? Attól függ, hogyha az emberek ide jönnének, és elkezdének kalapácsolni ezt a bányát, talán még szép jövőnk lenne. De most sajnos turistákkal foglalkoznak, szóval semmi értelme. És ezért táncolunk, és ezért most ránc, és ezért most ráncolunk, cipőt szemet, ahogy nevet, s idő